Sziasztok! A mai videóban egy láthatatlan sminket fogok elkészíteni, amit akár a No Makeup Makeup néven is ismerhet. Ennek a sminknek az a lényege, hogy szinte meg sem lehet mondani, hogy sminket viseltek, hiszen annyira természetes a végeredmény. Ennél a sminknél arra fogunk koncentrálni, hogy eltüntessük a bőrhibákat és mindenkinek a természetes szépségét hangsúlyozzuk ki. Nagyon könnyen és gyorsan elkészíthető, nem kell hozzá sok termék, így éppen ezért tökéletes lehet ez a mindennapokra is. Én magam is nagyon-nagyon sokszor szoktam ezt használni, bár én még sokszor húzok egy kis cicás tusvonalat, de egyébként szinte teljesen ugyanez a mindennapi sminkem is. Ezúttal ez egy ilyen kis beszélgetős smink videó lesz, ami az első ilyen típusú videó, úgyhogy ha néha hülyeséget beszélek, azt nézzétek el nekem, még bele kell jönnöm. Úgyhogy vágjunk is bele. Mielőtt elkezdenénk a sminket, nagyon fontos, hogy hidratáljuk a bőrünket, már én is egy bőrtípusomnak megfelelő hidratálókrémet használtam, illetve ajakbalzsamot is. Ez nagyon-nagyon fontos, hogy soha ne felejtsétek el, mert másképp borzasztóan fog kinézni a sminketek, hiszen mondjuk ha hámlik a bőrötök, vagy ha cserepes a szátok, akkor az nagyon-nagyon csúnyán tud kinézni, úgyhogy ez egy olyan lépés, amit soha nem szabad elfelejteni. Most pedig kezdjük el magát a sminket, amit az alapozással fogunk elkezdeni. Én a Catrice All Matte Plus alapozót fogom használni, és egy ilyen lapos kabuki ecset segítségével fogom felvinni a bőrömre. Így a hajunkat eltüntetjük az arcunkból, és ezután felvisszük. Egy pumpálnyit szoktam legtöbbször használni, de aztán ez így a bőrömnek a minőségétől függően változhat. És utána tehát az alapozó ecset segítségével ilyen körkörös mozdulatokkal szétdolgozzuk. Ezzel az alapozással valamennyire kiegyenlítettük a bőrünknek a tónusát, eltűntek a piros foltok, szép egyenletes lett a bőrszínünk. Ilyenkor, ha már nagyjából kész vagyunk az alapozással, akkor az alapozó, ami rajta maradt az ecseten, azt még levesszük így az állunknak, illetve a nyakunk vonalára is, és így nem lesz egy ilyen választóvonal, tehát sokkal természetesebb lesz a hatása, illetve külön figyelünk arra, hogy oldalt ne legyen semmilyen kontúr, ne legyen maszkos hatású a sminkünk. Ha ezzel meg vagyunk, akkor a még látható bőrhibákat elkendőzzük egy korrektor segítségével. Én szokás szerint a Catrice Camouflage korrektort fogom használni, és ezt az ujjammal viszem fel. Kicsit az ujjunkkal fel tudjuk melegíteni a korrektort, és azután felvisszük a problémás helyekre. Ezután eltüntetjük a fáradtság jeleit, a szem alatti sötét karikákat. Egy kifejezetten erre való korrektort fogok használni, ami az ELF-nek a szem alatti sötét karikákra kifejlesztett korrektora. És ezt szintén a gyűrűs ujjammal fogom eldolgozni. Most pedig szép és egyenletes lett a bőrünk, ezután fixáljuk mindezt egy púderrel, én a Catrice All Matte Plus púdert fogom használni, és egy ilyen nagy púderecsettel fogom felvinni. Ez segít, hogy hosszantartóbb legyen az alapozásunk, illetve mattítja is a végeredményt, így szép lesz a bőrünk, nem lesz csillogós. Ezután egy kis színt viszünk az arcunkba, én ezt a More Pretty Store pirosító, illetve bronzosító palettát fogom használni. Ez szinte mindig nálam van, mert annyira jó kis termék, hogy minden egy darabban megtalálható. Egy ferde kontúrozó ecsetet fogok használni, és éppen, hogy kicsit csak beleérintem ebbe a bronzosítóba, mert ez nagyon pigmentált, úgyhogy tényleg csak éppen, hogy hozzáérintem. És ezután az arccsontom alá fogom felvinni egy kis mennyiséget, hogy szépen kontúrozzuk az arcunkat. Ehhez csinálunk egy kis halszájat, vagy nyuszi szájat, nem tudom pontosan, majd fogjátok látni, és az a lényeg, hogy akkor kirajzolódik ez a vonal, és oda fogom felvinni ezt a bronzosítót. Láthatjátok, hogy milyen szépen kirajzolódott, és teljesen természetesnek hat, így ezt a másik oldalt is megismétlem.
Ezután még egy kicsit felviszek az ecsetre, és így az állunk vonalával fogjuk egy kicsit használni, illetve felvisztük a haláltékunkra. De ezt még egyszer ismétlem, csak egy nagyon-nagyon kicsi mennyiséggel szabad, hogy tényleg természetes maradjon. Ezután ugyanezt az ecsetet fogom használni, illetve ugyanezt a kis palettát, és ezt a két pirosító árnyalatot fogom összekeverni, szintén csak óvatosan, és ezt fogom felvinni az arcsonkra. Már is, hogy megcsináltuk ezt a kontúrozást, illetve a pirosítót felvittük, sokkal életeltelibbnek tűnik az arcunk, hiszen már is vittünk bele egy kis színt. Ezután átérhetünk a szemekre, mikor a szemöldökkel fogom kezdeni. Nagyon sokáig én sem használtam semmit a szemöldökömre, aztán elkezdtem próbálgatni az Oriflame-nek a szemöldök árnyaló készletét, és rájöttem, hogy óriási a változás, és azóta már el sem tudom képzelni, hogy ne használjam ezt a terméket, vagy bármit a szemöldökömre. Tényleg óriási különbséget tud csinálni, hogy tényleg szépen kifessétek a szemöldököteket. Persze itt nagyon figyelni kell, hogy természetes legyen a végeredmény. Először egy ecsettel beállítgatom a kis szemöldököm szálait, és utána fogom használni ezt a szemöldök árnyalót. Már szerintem lassan 2 éve, hogy folyamatosan használom, és ahogy láthatjátok, még mindig nagyon-nagyon sok van belőle. Úgyhogy ez tényleg egy jó kis vétel, és azt hiszem akciósan olyan 1300 forint körül van az ára, szóval abszolút megéri. Tehát egy nagyon kicsit veszek fel belőle, itt is tényleg éppen, hogy csak beleérintem, és ezután a szemöldökön végig megyek a természetes vonalán. Apró kicsi mozdulatokat használok, hogy természetes legyen az eredmény. Nekem egyébként tudom nagyon jó, hogy nem túl szép a szemöldököm formája, mert van benne egy ilyen éles vágás, de ezt nem vágás, éles kanyar, és ezt nem én csinálom, de egyszerűen így nő a szemöldököm, és nem tudok belőle más csinálni, szóval így kicsit meg vagyok vágva. Láthatjátok a kettő között a különbséget. Most így, hogy nincsen rajtam szempillaspirál, kicsit erősnek hat, de ha majd felviszem a szempillaspirált, ez teljesen természetes lesz, és sokkal jobban fog kinézni a szemünk. Itt teljesen kerejetet ad az arcnak, úgyhogy ez tényleg érdemes mindig megcsinálni. Meg vagyunk a szemöldökkel, ami most tényleg kicsit erősnek hat, de ez teljesen természetes lesz. Most pedig a szempillaspirálra térünk át, ami óriási különbséget fog csinálni. Én most a Miss Sporty Studio Lash 3D-s szempillaspirált fogom használni. Én a Max Factornak a Quantify szempillaspirált használtam nagyon-nagyon sokáig, mert egyszerűen imádtam, és most, hogy elfogyott, áttértem erre. Nagyon sok szempillaspirálom van, valamiért ez került elő, és nagyon-nagyon örülök, hogy ezt elkezdtem használni, mert nagyon hasonlít a Max Factor Quantify spirálra. A keféje szinte teljesen ugyanolyan a kettőnek, úgyhogy igazából a végeredmény is hasonló lesz. Én úgy szoktam mindig spirálozni, hogy nem kifelé szoktam húzni, tehát sokan szokták mondani, hogy így íveljük a pillákat, mert így hosszabbak lesznek. Én pont az ellenkezőjét szoktam csinálni, valamikor még így befelé szoktam húzni a spirált, így sokkal jobban szétválassza a szálakat, és sokkal hosszabbak lesznek. Megpróbálom úgy megmutatni, hogy közben nem nyitom ki a számat, ami valószínűleg nem fog menni, mert egyszerűen nem tudok értelmes fejet vágni szempillaspirálozás közben, most majd kiderül. Sőt, most igazából kitaláltam, hogy inkább ráközelítek a szememre, és nem fogjátok látni a számot. Először csak követem a szempilláimnak a vonalát, és ezután, amikor már nagyjából mindenhol váljutott a festékből, elkezdem befelé húzogatni kicsit a spirált, így sokkal jobban szétválassza a szálakat, és sokkal dúsabbnak tűnik. Illetve még egy dolog, ami nagyon-nagyon nagy különbséget tehet spirálozásnál, az, hogy így ide-oda húzgáljátok a spirált. Ilyen lett a szempillaspirállal a végeredmény.
Szerintem óriási különbség van az előtte, illetve az utána között. Megmutatom kicsit közelebbről is, hogy így jobban lássátok. Nekem nagyon-nagyon tetszik, és 1000 forint körül van ez a szempillanspirál, úgyhogy ez egy borzasztó jó darab, így árérték arányban is. Utolsó lépésként pedig az ajkak jönnek, amihez a kedvenc természetes árnyalatú rúzsomat fogunk használni, ami alapból is az egyik kedvenc rúzsom. Ez az Essence-nek az All About Cupcake árnyalatú rúzsa, amit én nagyon-nagyon szeretek. Azért is, mert nagyon krémes a formulája, és nagyon jól hidratálja is az ajkakat. És majd látni fogjátok, hogy szinte teljesen megegyezik az ajkamnak az eredeti színével, de mégis ad neki egy kis pluszt, és én mindig úgy veszem észre, hogy teltebbnek tűnik tőle az ajka. Ezzel meg is volnánk, ez lett volna az én kis láthatatlan sminkem. Szerintem teljesen természetes lett a végeredmény, illetve nem használtam sok terméket, gyorsan is elkészíthető, úgyhogy tényleg ez egy tökéletes smink lehet a hétköznapokra.